Üdvözlök minden kedves érdeklődőt! Akkor megcsináljuk a Mátyás királyos PPT-t, ami a 2005-ös októberi érettségi feladat volt. A feladatból ugye letöltjük a képeket. Először 3 pegyveit nyitjuk új ablakban, és letöltjük. Fájl mentése. Csináltunk neki egy 2 Mátyás vagy Matyas. Másikat már lementettem, és akkor mellé teszem ezt a mat egy képet. Ezt az ablakot becsukjuk, és akkor visszamegyünk. Ugye a PDF-et, a feladatlapot azt nem kell már letölteni, hanem csak így megnyitjuk, és elközlekedünk a 2-es feladatig, a Mátyás királyról szóló prezentáció. 3 diából áll. Látjuk rajta, hogy egy címdia, egy 2 tartalomrészes, és még egy 2 tartalomrészes dia. Ez ilyen táblázatos dolognak néz ki. Egyébként valami sötét háttéren világos betűvel van, ugye, és 4:3-as a dia aránya. Tehát így picit ismerkedünk a témával. És akkor megnyitjuk a prezentációs programunkat. Megosztjuk a képernyőt, odavágjuk a bal széléhez, és kiválasztjuk hozzá a másik ablakot. Ha ilyen vastagnak mutatja a határukat, akkor jól lehet a közös határát állítani. Tehát készítsük el a prezentációt, királyelválasztásról Matyas néven kell elmenteni, egy textfájl és 2 képfájl van hozzá. Akkor kezdjük mondjuk azzal, hogy elmentjük a 2 Mátyásba, Matyas néven. Ugye fekete háttér, és akkor a dia méretarányát mondjuk, betűtípus lesz, szövegszínnek meg RGB kódja, tehát bemegyünk a dia mintába, ugye? Nézet dia minta, hogy a közös tulajdonságait a diáknak be tudjuk állítani rajta. Fölgördülünk itt a diarendezőn, és az 1-es, a közös vagy az különböző elrendezések közös tulajdonságait jelző dián állítjuk be a dolgokat, dia méretet 4:3-asra állítjuk, és akkor a jobb egérgombbal hátteret állítunk neki, egyszínű, fekete. Ugye ott voltak, ha visszavonjuk, akkor ugye ott vannak a szövegek, csak amikor ugye megcsináljuk a feketét, akkor is ott vannak, tehát ha erősen hisszük és így kijelöljük, akkor ki tudjuk jelölni a szövegeket, csak nem látjuk, mert feketék, de majd beszínezzük őket. Hátteret bezárhatjuk. Szövegek Arial betűtípusok, ugye ez a vagy Nimbusza, ez csak a nem Windows-os gépeknek kell, vagy a nem Office-osoknak, tehát ez nekünk erre nincsen szükségünk, arra a Nimbusos betűtípusra sose. Tehát a dia minta eszköztáron, itt fönt az eszköztáron a betűtípusoknál választunk egy olyan betűkészletet, amiben a címek is Arial betűtípusok, és a szöveg is Arial betűtípus. A címszöveg színének a kódja, tehát kijelöljük a címszöveget, és további színek, és egyéni színnél beállítjuk a 240, 215, tabulátorral ugrálok közte 180. Ez egy ilyen aranyszerű szín, halvány arany színű, és akkor nézzük ugye nem lesz több szintű felsorolás, tehát csak az első szintet jelöljük ki. Az elsőt kijelöljük, és akkor a betűszínnél
További színek. Egyéni 223, 192, 141. Oké, ez egy picit erősebb aranyszerű szín. Az első dián 60 pontos félkövér, ugye azt nem kell a diamintán. Mást nem mond, illetve minden dián más a betűméret, tehát ezt nem érdemes akkor a dián beállítani. Mást nem látunk rajta, azt látjuk még ugye, hogy középre vannak a címek igazítva. Ez ugye a régi, a 2005-ösben aktuális prezentációs szerkesztőknél ez volt az alapértelmezés, azért nincs benne a szövegben, tehát középre igazítjuk a szövegeket, a címeket. Jó, dia mintaeszköztárra visszamegyünk, és mintanézet bezárása mentünk néha. Tehát csinálunk egy címdiát, ugye? És két ilyen tartalomrészest, két darab két tartalomrészes diát, megnyitjuk a szöveget, amit szintén lementettünk, és beteszegetjük. Tehát a címet beteszegetjük. Utána királlyá választás. A következő diának a címe. Ez egy hosszú bekezdés, úgy érdemes kijelölni, tehát itt sokáig mehetünk jobbra, úgy is lehet egyébként, de én úgy szoktam, hogy így lejjebb húzom, úgyhogy meg következőbe ne jelöljünk bele, és akkor így ki tudjuk jelölni a fölösleges bekezdés, az ne legyen benne, jó? Életrajzi adatok. A harmadik dia címe. És akkor itt látjuk a harmadik dián, hogy táblázat van, de azt nem nézzük, hogy arról mit mond a szöveg, mert nem tudjuk, hogy hogyan kell csinálni. Akkor nézzük. A címdián. 60 pontos az az alapértelmezés, félkövér, az nem alapértelmezés. A második dián Mátyás király arcképét ábrázoló érmeképe jobb oldalon jelenjen meg. Ad egy az arcképét ábrázoló érme. Nézzük meg, hogy mekkora méretben képzelik el. Körülbelül olyan méretben, mint a szöveg van. A királya választási időpontja, ugye itt nem látunk felsorolást, tehát a felsorolást ki kell kapcsoljuk, kezdő a eszköztárom, és valamit mond az első sorról. Királya választási időpontja 32 pontos mérettel és félkövéren legyen kiemelve. Hol van az időpont? Ez nekem nem maradt a szövegről. Akkor ez nekem nem maradt, akkor itt két bekezdést kellett volna kijelölnöm. Szóval a királlyá választás időpontja. ...32 pontos betűmérettel, félkövéren. Nem mond mást, mint az, amit látunk más benne. Azt látjuk, hogy elsősor behúzása van ennek a bekezdésnek, vagy lehet, hogy középre van igazítva.
miután nem mondja, hogy mi van vele, vagy középre igazítjuk, vagy elsősor behúzást csinálunk neki. Itt a bekezdés ablakban jöttem, bekezdés ablak. Itt vannak középen a behúzások, hogy szövegszerkesztőben is így középtájt voltak, elsősor behúzás. Az sok lesz, 1,27. Ott a B betűnek a jobb szélén van. Mondjuk egy 1 centis elsősor behúzás. De körülbelül, ha középre igazítjuk, akkor is az is reális. Jó, gyakran mentünk. A harmadik dián a bal oldalon helyezkedik el a kép. Itt a kép ikonra, tehát itt ilyen dolgokat be tudunk szúrni. De ha többet kell, akkor ugye itt a beszúrás képpel tudjuk csinálni, de hogyha egyet kell, akkor csak ide beszúrhatjuk. Egy dolgot kell tudni itt a szövegdobozban fel kínált ikonokról, tehát hogyha itt szúrsz bele képet, akkor a kép az akkora lehet csak, amekkora a szövegdoboz. Tehát, hogyha egy nagyobb képet szúrsz be, akkor azt összekicsiníti ekkorára. Ami csak akkor érdekes, hogyha nagyobb a kép és eredeti méretben kéne beszúrni, akkor nem így lenne minden érdemes, hanem akkor a képek beszúrásából, de ez most egy kicsi kép, és nem mondják úgyse, hogy mekkora, úgyhogy itt jó lesz nekünk ez a előre elkészített ikonka. Tehát itt bal oldalon van ez a dombormű, és jobb oldalon pedig egy táblázat, ami keret nélküli táblázat. Két oszlopa van, ugye, és 1, 2, 3, 4, 5 sora. Tehát 2 oszlop, 5 sor, pont fordítva, tehát 2 oszlop, 5 sor legyen. Van egy alapértelmezett táblázatszínezés, majd beletesszük a szövegeket, vagy úgy tesszük bele a szövegeket, hogy nem is azt tesszük bele, hogy cellánként bemásolgatjuk. Az elég macerás, de végül is így is lehet. De én úgy szoktam, hogy az egészet az egyikbe bemásolom, és akkor onnan így kihúzogatom, akkor nem kell már 3 dolgot nézni. 1490 az marad, az megy ide. Arra kell figyelni, hogy nem maradjon benne felesleges a bekezdés vége, tehát itt a végén nem maradjon enter jel, de az, ha kijelöljük, akkor is figyelni kell rá. Ha meghalt, az ide jön, 1464. Megfogod, kijelöld, megfogod, ide húzod. Koronázás. A szókijelölés nem jó, mert a 2-es pontot nem jelöli hozzá. Az 1458 az ide, királyá választották. Ide, apja Hunyadi János, és az apja szó 2-es ponttal ide. Nézzük meg mindenhol, hogy van-e benne felesleges bekezdésjel, mert az fölöslegesen hibásan össze-vissza teheti, majd fogunk módoskodni róla, hogy jól nézzen ki a táblázat. Ugye az alapértelmezett dolgokat le kell szednünk róla, tehát például ugye szegélynek nem kéne lennie, tervezés, táblázateszköztár tervezésben, a szegélyeknél legördítjük, és nincsen szegély. A szövegnek szövegszínűnek kell lennie, ugye a sötétebbik arany a szövegszín. A szövegszínt ugye a diamintáról nem örökli meg sajnos a táblázat, az Arial betűtípust ugye megörökölte, tehát nem Calibri-ba tette be, hanem Arial betűtípusba, de a szövegszínt azt nem örökli meg. Úgyhogy azt át kell állítanunk a sötétebbik aranyszínűre, és ugye nincsen kitöltése, vagy fekete kitöltése, vagy nincs kitöltése, tehát ezt az árnyékolást, ezt nincs kitöltésre állítjuk. És ugye nem félkövér az eleje, illetve
minden 20 pontos és félkövér, akkor viszont azt csináljuk, hogy 20 pontos a szöveg mindenhol és félkövér. Ilyenkor elvárás az, hogy úgy tördelődjenek a szövegek, ahogy a mintán van. Tehát az első oszlopnak a szélességét ugye úgy egy picikét csökkentjük, hogy a másik oszlop szélesebb lehessen, és kiférjenek ezek az án, én dátumok. És akkor még azt csináljuk meg vele, hogy azonos sormagasságot állítunk. Azonos sormagasság. Az ugye a táblázatot méreteztem, a sorokat pedig ugye itt méretezem, hogyan egyenlően oszoljanak el egymáshoz, de semmi instrukció nincsen. Ezeknél a kezdeti kisebb feladatoknál még nagyon sok mindenre nem kell figyelnünk. Ez most a szegély, ugye leszettük a szegélyt, csak azért van szegély, mert ki van jelölve, tehát ez csak egy ilyen segéd eszköz, hogy lássuk, hogy helyezkednek el a cellában az adatok. Tehát a szegély az csak itt így van, és akkor szépen elkészítettük. Ez is egy minimális kis feladat, de nagyon jó kezdeti gyakorlásnak, főleg, hogy fel kell töltegetni, mert kevesebb időt tudunk rászánni. Utat mindent megcsináltunk, áttűnést ehhez, hogyha szeretnél beállíthatsz, de ha nincsen a feladatban, akkor nem kell beállítani se áttűnést, se animációt. Itt ezt a táblázatot néztük, ez volt benne érdekes. Úgyhogy akkor végeztünk, jó munkát nektek is a szerkesztéshez. Viszontlátásra!